Szeretettel üdvözöllek, Oravec Andrea vagyok, és nagyon régóta nem jelentkeztem YouTube videóval, pedig rengeteg minden történt az elmúlt 2 évben a házam táján, és erről is szeretnék most kicsi értesítést kitenni ilyen formában is, hogy így is elérhető legyen. Amiről ez a videó most szól, az egy új, élő, kiscsoportos élmény-workshop, aminek azt a címet adtam, hogy új paradigma, élvonalbeli módszerek a traumafeldolgozásban és az önismeretben. Egy úgynevezett tapasztalati élmény-workshop. Ezt idén 2025-ben indítottam az útjára, januárban és februárban is volt már két-két alkalom, most március közepén van, most hétvégén lesz a következő, és a terveim szerint ez havonta egyszer zajlik, ahol erről értesítést és információkat tudsz találni, az legegyszerűbben a Facebook profilon, mindig rögzítem a tetején az aktuális eseménynek az időpontját. Április 12 lesz a következő, addigra foglaltam termet, és szeretném most bemutatni neked, hogy miről is szól ez a kiscsoportos, élő, nagyon-nagyon gyakorlati és tapasztalati workshop, amin élvonalbeli módszereket szeretnék neked megmutatni. Először egy ajánlás egy régi hallgatómtól. Tiszta szívből ajánlom Andi támogatását, én magam is sokat foglalkoztam traumafeldolgozással, és az önismeret az egyik szenvedélyem. Több módszer végzett szakembere vagyok, jó rálátásom van az elmúlt évtizedek robbanásszerű fejlődésére, ami ki tudja, mennyi idő, mire leszivárog a hivatalos terápiás protokollokba és az oktatásba. Andi viszont nem csak ismeri, hanem figyelemmel kíséri, és mélységeiben is megtanulja az élvonalbeli kutatásokat és módszereket, aztán intelligens és alapos hozzáállásának köszönhetően közkincsé is teszi, amit megtanult. Az elmúlt években ő volt a legjobb forrásom és támogatóm, önállóságomat, öngyógyításomat támogatta, és ami nekem különösen fontos volt, mindig törekedett arra, hogy ne alakítson ki függőségi viszonyt azokban, akiknek segítséget nyújt. Remélem, még sokáig tudom követni a munkáját. Mindig nagyon szeretem, amikor a hallgatóim így visszajeleznek időnként, hogy éppen hogyan értékelik mindazt, amit általam is támogatva elvégeztek. Oravec Andrea vagyok, a test-elme tudatbelakás és neurobiológiai traumafeldolgozás iskolájának létrehozója. 2010 óta sok száz tréningnapot és sok ezer egyéni konzultációs órát tartottam. Közben folyamatosan tanultam és tanulok, magamon is átengedve, gyakorlatban is megtapasztalva mindazt, amit továbbadok. 2017 óta elméletben, gyakorlatban és módszertanok szintjén is belemerültem a trauma fogalmának, jelenségének, a trauma tudatosságnak és a trauma feldolgozásának bugyraiba és zsákutcáiba. Főleg nemzetközi szintéren tanulok, és széleskörű betekintésem van ennek a témakörnek sok aspektusába és számos módszertanába. Ezek szomatikus módszertanok, neurobiológiai, elme, tudati eszköztárak, és jellemzően több évvel a magyar széna előtt járok, és sok éve kicsit kívülről is szemlélem, hogy egyre növekvő káosz és eltévejedés uralkodik ezen a területen. Mindig is azt kutattam, mi az, ami valóban működik, milyen elkerülésekbe, feleslegességekbe, csapdákba megyünk bele, éretlenségből, tudatlanságból, diszociációból, hiányokból, és a saját magunkkal való élő kapcsolódás és önbelakottság, önbirtoklás stabil tapasztalatának hiány. Emiatt pedig vég nélkül keringünk ugyanabban a káoszban és paradigmában, módszert módszerre, tanfolyamot tanfolyamra, spiri élményre halmozva. Így nemhogy könnyebbedünk és egyszerűsödünk, hanem még több réteg lep el minket, mindent is tudunk már, és egyre több bajt, nem rendben levőséget, traumatizáltságot és címkét aggathatunk magunkra. Mindez pedig az élethosszig tartó önjavítás, terápiázás, traumafeldolgozás paradigmájában tart minket.
Mindennek a fenntartására rengeteg tévhit és hátráltató, akár veszélyes és elavult módszer és hitrendszer is van kint az ezospiri és a terápiás piacon, melyek egyáltalán nem dolgozzák fel a traumás kódolást, az alapvető hiányokat, mintákat, éretlenségeket, és nem mutatnak rá óriási bakfoltjainkra. A felébredésről, kiébredésről már nem is beszélve. Fontos még, hogy erős és objektív kritikai érzékemre, illetve a mostanra sok évnyi és több ezernyi órányi magammal és másokkal szerzett tapasztalatokra alapozva, az általam tanult és alkalmazott módszereket is folyamatosan felülvizsgálom és megkérdőjelezem. Minden módszert, eszközt könnyű félreérteni, félrevinni, egyetlen igazságnak kikiáltani, újabb hitrendszert gyártani belőle, és így beleragadni, illetve nem hogy segíteni vele az embereknek, hanem hátráltatni őket az útjukon. Nagyon könnyű a nem kevés csapdába beleesni, és a szükségesnél sokkal tovább tanyázni bennük. Az egyik ilyen az úgynevezett spirituális elkerülés, ami az egyik fő témám és veszőparipám lett, mivel emberek tömegeit érinti és károsítja. Számomra a valódi önismeret nem marad meg az ismeret szintjén, hanem a gyakorlati megközelítés miatt mély megélésé és tapasztalássá válik. Vallom, hogy az elmélet semmit nem ér a gyakorlat nélkül, a gyakorlat pedig nem sokat ér anélkül az elmélet nélkül, ami által tudjuk is, hogy mit miért csinálunk, mi miből fakad, mi mit jelent ebben az intelligens, teljes emberrendszerben. Ez az egynapos tapasztalati workshop azért jön létre, hogy játékos, könnyed, gyakorlatias formában megmutathassam neked azt, ami sok év tesztelésével, gyakorlásával, tanításával leszűrődött bennem. Ezáltal tisztánlátást és egy új irányt kaphatsz. Segítő szakemberként és hétköznapi felhasználóként is. Főbb módszertani képzettségeim, amelyekre máig építek, és ma is nagyon erőteljesen építek, az úgynevezett havening technika. Ez egy neurobiológiai alapú traumafeldolgozás, erről egy külön videót majd csinálok hamarosan. Ennek úgynevezett okleveles facilitátora, practitionerje vagyok. 2023 áprilisában szereztem a képesítésemet, pont 2 éve, és sok-sok száz órát töltöttem már a hallgatóimmal ennek a elképesztően új, ezért is hívom új paradigmának azt, amit képviselek, mert ez egy lenyűgözően hatékony módszertan. A Judith Blackstone felismerés folyamatának vagyok teljes tanári képzettségében. Ez megtestesülés, trauma és meditációs tanárt jelent, és még régről Scott Kiloby élő önvizsgálatainak és a természetes nyugalom módszertanának okleveles facilitátor és magyarországi trénere vagyok, még 2013 óta, illetve az IFS, Internal Family Systems, belső családrendszer informált konzulens is vagyok 2024 óta. Be fogom linkelni ide a videó alá ezt a leírást, és ott vannak linkek, egy teljes friss bemutatkozómat is el tudod olvasni a honlapomon, és szeretném még kiemelni az általam képviseltek egyedi, létfontosságú alappilléreit, melyekről mind szót ejtünk a workshopon is. Az első ilyen alappillér az új paradigmás neurobiológiai traumafeldolgozás, ez a Havening technika eszköztára, ami az agyban azonnali és végleges változást hoz létre, és a fájdalmas, nehéz, krónikusan beragadt érzelmeket szisztematikusan kitisztítja a rendszerünkből. PTSD, CPTSD, fejlődési gyermekkori trauma, sok traumák, belső gyermek, kapcsolati kötődési dinamikák, méhen belül és születési trauma, és mindenféle energetikai lenyomatok hatékony feldolgozása könnyed, játékos módon. A Havening technikáról egy külön videót is fogok csinálni, de a honlapomon, ami a testbelakásiskolája.hu, egy külön menüpontban találsz erről információt.
A kettes alappillér nálam az úgynevezett önvezetés, vagy énvezetettség, ami az a képességünk, hogy az élet elkerülhetetlen viharai közben is meg tudjuk tartani a nyugodt középpontunkat, kíváncsiság a belső világunk iránt, és együttérzés a szorongatott részeinkkel szemben. Az én, self, nagybetűs én, nagybetűs self megkülönböztetése, megtestesítése és erősítése annak érdekében, hogy a belső rendszerünket, a pszichénket és a részeket egyre hatékonyabban tudja vezetni és szervezni. Az én, mint a psziché természetes gyógyítója ebben a rendszerben. Az IFS, Internal Family Systems, vagy magyarul belső családrendszer modell eszköztára, aminek semmi köze a családterápiához, sem pedig a családállításhoz. Ez a pszichénknek egy elképesztően erőteljes és nagyon-nagyon ügyesen, egyszerűen használható modellje, és eszköztára. A harmadik alappillér nálam az úgynevezett tapasztalati felébredés, ami a teljességünk dimenziójának teljes testben belakása, lehorgonyzása, mindez tapasztalati módon, rendszeres, célzott, erre szolgáló gyakorlással, ez a felismerés folyamat, vagy realization process eszköztára. Ez lényünk nem traumatizált dimenziója, a belső stabilitás, egyensúly, csendesség, állandóság, derű, öröm, minden pillanatos, egész testben érzékelhetőségével. Lényünk kiegyensúlyozása, a középvonal belakása, középen élés, érzékelés, belső stabilitás. Mindez egy abszolút gyakorlati eszköztárral. Nem bölcselkedünk a felébredésről, hanem tapasztaljuk a lényünk teljességében és a testünk teljességében is. A negyedik alappillér pedig a kibogozódás az érzelmi elmemintázatokból, itt szomatikus és elmetudatosságot gyakorlunk, a pszichénk feltérképezése a lehető leggyakorlatiasabb tapasztalati módon, mindenféle szomatikus lenyomatok és elmemintázatok, sémák, kondicionáltság, programozottság, hatékony felismerése és letekercselődés vagy kibogozódás belőlük. Mindezekből elméleti és gyakorlati ízelítőt is adok ezen az egynapos élményworkshopon, amelynek maximum 8 fő a résztvevői száma azért, hogy mindenkire jusson megfelelő figyelem. Ugyanakkor ez a workshop nem önboncolásról szól, nem arról szól, hogy újabb meg újabb körben elmeséljük az életünk traumáit, pont ebből szeretnek kiutat mutatni, és gyakorlatban is megtapasztaljuk, milyen az, amikor egy 15-20 perc alatt egy olyan esemény vagy emlék, amit egész életedben már ezerszer elmeséltél, és még mindig elmeséled, és nagyon be vagy vele azonosulva, láthatóan és érzékelhetően nincs feldolgozva, egy 15-20 perces folyamatban szépen, teljesen úgymond kioldódik, depotenciálódik, és feldolgozódik az agyadban és az idegrendszeredben. Nagyon nagy szeretettel invitállak erre az együttlétre, és erre a nagyon különleges megtapasztalásra, és ha elvégzed nálam ezt a workshopot, utána tudsz tovább jönni egy gyönyörűen felépített rendszerben, és akár hosszabb ideig is tudlak szisztematikus, vezetett, támogatott formában támogatni az utadon. Erről is majd csinálok külön videót. Köszönöm, hogy ezt meghallgattad, és szeretettel látlak ezen az utazáson és ezen a workshopon. A Facebook profilom tetején találsz mindig rögzített bejegyzést, illetve ha keresgélsz, van egy olyan oldalam a Facebookon, hogy testalapú önmunka, idegrendszeri, stb.
olyan régi az az oldal, hogy már nincs jogosultságom a saját oldalam nevét sem megváltoztatni, úgyhogy ezt nem tudtam megváltoztatni. A legfrissebb címe annak, amit képviselek, test, elme, tudatbelakás és neurobiológiai traumafeldolgozás. Köszönöm, hogy velem voltál még egyszer, és csinálok még további videókat.